Zenta és négy testvérváros képviselői műhely munkán dolgozták fel az euroszkepticizmus témáját. Az integráció pozitív és negatív oldaláról fejtették ki véleményüket a tiszafürediek, dunaszerdahelyiek, zentaiak, krányiak, valamint székelykeresztúriak. Most a tanácskozáson számomra is nem volt teljesen új, ami elhangzott. Nagyon sok hátulütői vannak. Többek között és a legtöbben, amit megemlítettek, az egyértelműen a migráció, és ahogyan kezelte az Európai Unió ezt a migrációt, az mindenképpen negatívum egyértelműen. Természetes, hogy még közben ugye a háború, meg kell említeni mindenképpen a Covidot is. A műhely munkacsoportokban folyt a Zentai Magyar Kamara Színház termeiben. A csoportok kifejtették véleményüket, hogy azon kell dolgozni, hogy az európai kultúra részeseként megmaradjon a saját nemzeti identitás is. A műhely munkán lényegében arról beszéltünk, hogy kinek milyen tapasztalatai, pozitív, illetve negatív tapasztalatai vannak az európai integrációval kapcsolatosan, és hogy mi az előnye és a hátránya az integrációnak. Leginkább előnyként azt tudta mindenki felhozni, hogy több lehetőség nyílik meg az emberek előtt, akár az utazás, akár a nyílt határok a kereskedelem szempontjából, vagy a vásárlás szempontjából, illetve a fejlesztések szempontjából is. A délelőtti tanácskozásokat és beszélgetéseket a délutáni órákban összegző csoportfoglalkozások követték.